Ádonyi Géza, a ló meg a kutya. Jó napot, lópajtás! Adjon Isten, kutyapajtás! Talán bizony megijedtél tőlem? Bizony csak nem megijedtem, hogy ilyen hételenül ideugrottál? Egy kicsit szundikáltam. Fáradt vagyok. Könnyű neked. Én egész nap kocsit húztam. Ne gondold, lópajtás, hogy az én életem könnyebb. Egész nap ugattam. Mit ugattál? Őriztem az udvart. Annyit szaladgáltam, hogy minden porcikám elfáradt belé. Mégiscsak jobb neked. Annyit szaladgálsz, amennyit akarsz, de én meg annyit szaladok, amennyit a gazdám akar. Ha megállok, egyszerre a hátamon táncol az ostor. Engem csak akkor sodrófáz meg az asszony, ha valami elvész az udvaron. Neked, lópajtás, nem kell vigyáznod semmire, ha elvégzed a dolgodat, fejedre akasztják az ablakos tarisznyát, és úgy jól lakom, mintha húsvét volna vagy karácsony. Bezzeg, nekem még az ebédre is vigyáznom kell. Ha ott nem ugrálok folyton az ajtó előtt, hát a macska meg a kakas minden falatot elcsíp az orrom elől. Csak hogy ebéd után lefekszel, és úri módon alszol, én pedig pihenés nélkül dolgozom. Ennyi lópajtás, de irigy lesz sorsomat. Tudod mit? Cseréljünk! Te maradj itthon ugatni, én pedig beállok a helyedre, és elvégzem a te dolgodat. Az bizony jó volna, de adnak-e itthon abrakot a kutyának? Bizony azt nem adnak, hanem jó, ízletes csontot kapsz eleget. Csontot? Hallod a csontot, én nem szeretem. Hát vizet adnak-e? Minek adnának? Ott a csirkevájú. Ihatol abból. Csirkevájú? Hiszen egy hörpentésre kiiszom az egész csirkevájú. Na meg arra figyelmeztetlek, lópajtás, hogy ha beállsz kutyának, éjjel ám nem szabad aludni. Egész éjjel fönt kell lenned, szaladgálnod kell föl és alá az udvaron. Őrizned kell a csirkiket, hogy a róka el ne vigye. A disznókra is vigyáznod kell, hogy ki ne törjenek az olból és el ne szökjenek. Micsoda, hogy én még éjjel is szaladgáljak, de már azt nem teszem, kutyapajtás. Inkább maradok, ami vagyok. Elvégre is, ha van munkám, van pihenésem is. A gazdám is szeret, s ha fölül a hátamra, még táncolok is jó kedvemben. No hát, lópajtás, ezt a jó kedvet őrizd meg, akkor nem kívánkozol soha kutyának.